Szevasz, örülök, hogy újra itt vagy. Gondoltam, ha már itt járok Erdélyben, akkor megnézem, hogy hogyan működnek ezek az úgynevezett demokrácia központok, amik által a magyar állam szervezi a határon túliak szavazását a választáskor. Ezért ellátogattam több demokrácia központba is, hogy megtudjam, hogy milyen módon szavazhatok a magam nevében, vagy esetleg más nevében. Aki mondjuk magyarországi lakcímmel rendelkezik, tehát mondjuk kiment Londonba dolgozni, az csak úgy szavazhat, hogyha elmegy a helyi konzulátusra, és ott személyesen adja le a szavazatát. Ellenben, ha valakinek nincsen magyarországi lakcíme, hanem mondjuk itt él Csíkszeredán, ahol éppen állok, akkor ő simán egyszerűen bejelentkezik egy honlapon, regisztrál, levélben megkapja a szavazólapot, ő is, és annyi ember ahányt bejelentett, oda magához akár, vagy bárhova máshova, és bizony szavazhat. És úgy szavazhat, hogy bárki nevében megteheti. Megkérdeztem, hogy mi van akkor, hogyha az adott illető, mondjuk a gyermekem, aki 18 évnél idősebb, nem tud részt venni a szavazáson, mert éppen Londonban van. Okosban elintézzük, jött a válasz több helyen is. Én érdeklődni szeretnék a szavazás menetéről, mert most költözünk ide a családdal Londonból, Marosvásárhelyről Tibódra, és hogy megy a választáskor már... Vagy... Igen. Hova lett bejelentve a lakcím szerintem? Tibód. Oda jött már a választási irodától? Nem. Még nem. Lakcímkártyája itt van-e? Nincs. Azzal kellene regisztrálni, hogyha nem jött választási választási irodától regisztrációs lap. Igen. Ugye azzal kellene majd valamikor bejelenteni. Vagy a választás.hu lehet regisztrálni. Igen, és hogy a gyerekek hogy tudnak, akik már nem is gyerekek, mert 18 évnél idősebbek. Igen. Hát négyen vannak, 2 idősebb, 2... Hogy aki a 18 évet utólag töltötte be, hogy még nem volt 18, mikor magyar állampolgár lett, akkor őket is kell regisztrálni. Igen, de regisztrálva már vagyunk, csak Marosvásárhelyről átjelentkeztünk Tibódra, és igazából megmondom, hogy Londonban tanul a 2 nagyobb, tehát nem tudom, hogy őket... Nem, hogy akkor, ahol élnek most, ugye Tibód. Igen. Oda kell megkapja mindenki a szavazólapot. Nekik az a kérdésük, hogy a vizsgai időszak, ami áprilisban van, Londonból haza kell jönniük, vagy meg tudjuk oldani? Meg haza kellene, de... na. De hogy én akkor ki tudom, vagy meg tudom? Igen. Jó, és akkor azt hozzam be ide, vagy ez hogy működik? Igen. Jó, és jó. Akkor itt fogjuk gyűjteni a szavazatot, de be kell hozni, és ide bedobni. Ja, és ennyi? Igen. Akkor, de a fiatalok regisztráljanak mindenki. De akkor a regisztráció, a lényeg a szavazás, az már, ha jól értem. Választás.hu-n, és ott megtalálják, leírjon? Jó, de akkor gondolom, hogy mások is csinálják, ugye? Tehát, hogy nem én leszek börtönben emiatt. Mi nem tudunk róla, úgyhogy. Ja, jó. De akkor az igazából annyi nem, hogy bejövök ide és bedobok x darab levelet, és nem kell se. De azt akkor senki nem ellenőrzi. Nem. Jaj, de jó. Mi nem fogjuk. Mi van akkor, ha esetleg nem is velünk él, mondjuk a feleségem rokona, aki szintén szeretne szavazni, megtehetjük az ő nevében. Hozza be az ő szavazólapját is, regisztráljon, és nyugodtan megtehetik. Ilyeneket mondtak a demokrácia központokban. Jó napot kívánok! Én érdeklődni szeretnék a magyarországi szavazást, hogy most költözünk ide a környékre feleségemmel, és beküldött, köszönöm szépen, hogy... Önök akkor magyar állampolgárok? Igen. Magyarország lakcímmel rendelkeznek-e? Nem. Nem. Azt kell regisztrálni a választásra? Igen, ezt már szerintem megtette nekünk, van 4 gyerekünk, és a gyerekeknek tudom, hogy megcsinálta. Igen. Tehát most költöztek ide? Aha. Újra fogom regisztrálni, hogyha behozza a lakcímkártyát. Igen. Mindenkiét? Akit akarnak, hogy regisztráljuk. Igen. Annyit kell tudni, hogy majd a szavazólapot lehet kérni a konzulátusra, ahol igen. Személyesen kell átvenni. Igen. Vagy ha nem lehet kérni lakcímre, postás kiszállítja. Szuper. Ezt kell eldönteni, hogy szeretnék. És igen. Akkor, hogyha lakcímre kérik, akkor egy lakcímet kell mondani, hova kérjük majd. Jó, akkor magyarul lakcímkártyát behozom, és meg van oldva. A lakcímkártya nem ír címet. Jó, szuper. És nem kell hozzon semmit, csak mondja, hogy szeretnék Csík-Szent Simon főút 2 szám alatt. Akkor be lehet hozni a lakcímkártyát, kérjük címre, ahova szeretnék majd megkapni a szavazólapot. Szavazólap a választások, tehát amikor ki lesz írva, amikor április-május nem tud. Szavazó nap előtti 2 hétben fogják megkapni a szavazólapot, és azt vissza kell juttatni valami formában. Vagy ide hozzánk, majd itt is lesz urna, vigyük a konzulátusra. És azt maguk tudja, mert pont ez, hogy
Én azt hiszem, hogy az előbb van. A gyerekek Londonban tanulnak. Igen. Ketten. Csak nem lesznek itt. Hogy azt... Mindent meg lehet oldani. De az hogy? Tehát személyesen kellene szavazni, de hogyha ők megkapják a szavazólapot, önök itthon, akkor önök is tudnak. Tehát, hogyha megvan a lakcímkártya, és helyesen töltük ki az azonosító lapot, akkor tudnak szavazni. Jó, hogy akkor azt megkapjuk mi, és akkor gyakorlatilag kibontom én, vagy... Igen. De nem én mondtam, ezt csak ott... Ja, világos. Akkor abból bajunk nem lehet viszont, ugye, hogyha behozzuk csak simán és a lapokat. Ja, semmi, tehát önök szavaznak, segítünk kitölteni, amit ki kell, borítékokat segítünk összepakolni, jó. És vele az urnába is megy vissza. És akkor így akár, mert hogy a feleségem szülei is vannak, akkor akár behozhatjuk mindet és kész. Igen. Ja, jó. Ezt nem kell mondani, de mert nem szabad, de azért... Jó. A cím, ahova kéri a szavazólapot, az nem is kell a személyben szerepeljen. Tehát én akárhova kérhetem, ahol át tudom venni, vagy megkapom. De akkor mihez kell a lakcímkártya? Lakcímkártyán olyan adatok vannak, ami alapján én a regisztrációt el tudom készíteni. De ha jól értem, akkor az mindegy, hogy mi van rajta. Igen. Regisztráción folyamán nem szükség címet igazolni, csak be kell írni egy címet, postai címet, hogyha otthon szeretném megkapni a szavazólapot. Ebből egy valami biztos, hogy semmilyen módon nem titkos a magyarországi szavazás. Bárki nevében szavazhat, egyszerűen meg kell szerezni egy levelet, ki kell nyitni egy borítékot, és ennyi. Vagy akár be kell jelentenie a regisztráció során a saját lakcímére valakit, akiről tudja, hogy egyébként magyar állampolgár, és már is szavazhat a nevében. A demokrácia központok szerepe az lenne, hogy az állam szervezésében a határon túli szavazók tájékozódhassanak, hogy hogyan és milyen módon szavazhatnak, ha már szavazati joguk van otthon Magyarországon. Ehhez képest találtunk olyan demokrácia központot, ahol Romániában bejegyzett, egyébként magyar pártok irodáival egy helyen jelenik meg ez a tevékenység, ami hát minimum kérdéseket vet fel, hogy mennyire pártfüggetlen az a hely, ahol egyébként a Fidesz szövetségesei kampányolnak adott esetben. Kérdéseket vet fel az is, hogy mennyire jogszerű egy ilyen demokrácia központ működése, hogyha ott bent a dolgozók elmondják, hogy egyébként nyugodtan szavazhatsz más nevében is. Csak mi nem tudunk róla. De elmondják, hogy mit kell tenned ehhez.